Dog Whisperer halkutyánk eltúlozza a játékot, hogyan állítsuk meg videó. Orbán csak nagy pénzzel lehet rákényszeríteni az orosz olajembargóra az EU-t. Elkedvenceinket felizgathatjuk a játék mókájára és odafigyelhetnek ránk, illetve megfelelő pórázzal és nyakörvvel rávehetjük négylábú kedvencei. Ákat és elkezdi használni, folytatta a kutyavezető, hozzátéve, hogy mint minden más technika, ez is gyakorlaton alapul, amihez elengedhetetlen a nyakörv. Is kell pórázt használnunk a tanításhoz, a legjobb illeszkedés az automata póráz, amelyet teljesen el kell engedni és megfelelő hosszúságúnak kell.